Sziasztok, itt lennék egy újabb videóban. Itt lennék egy újabb videóban. Hát lehet, hogy a Minecraft sorozatot abba fogom hagyni. Lehet. Egy unalmasok, nincs sok megtekintés, meg 5 feliratkozónál lesz egy kihívás. Úgy terveztem. Ez egy kihívás. Hát, és írjátok meg, hogy a Minecraft sorozatot abba fejezem, mert hogy unalmas, meg minden. És nem akarom, hogy unalmas legyen, meg kevés megtekintés. Tényleg, lesz olyan, hogy unboxing karácsonykor. Hát lesz karácsonykor egy unboxing, az Airsoft lehet, Airsoft kapni. Tervezni akarok egy ASG M16A4, meg egy CZ75 SP-t akarok Airsoftba. És ez nekem elég jó lenne, mert most a haveroknak mindenkinek Airsoft jön, azt nekem nincs, és én nem tudok játszani. Lesz valamikor telefonom, hát akkor lehet, hogy lesz, hogy fel fogom csatolni a fegyverre, és lesz ilyen videó, az ilyen külön ilyen Airsoft, ezek lennének videók, csak arra egy csatorna, hát hülyeség, tudom. Hát, megírjátok kommentbe, hogy akkor, hogy meglegyen, folytassuk a Minecraftot, vagy ne, hogy fejezzük abba, mert unalmasak egyszerűen, unalmasak, kevés a megtekintés. Hát ez a videó ennyi lett volna, remélem, hogy tetszett, tudom, hogy nem tetszett, mert ez unalmas. Tetszett, dobj egy lájkot, nyomj egy lájkot, már laki is vagyok, nyomj egy lájkot, iratkozz fel, kövess engemet. Sziasztok!